Ez itt az Aerosport. Szeptemberi adásunkban a szlovák nemzetközi repülőnapra kalauzoljuk el önöket, amelyet idén rendhagyó módon élő online közvetítés keretében tekinthetett meg a nagy közönség. Veres Zoltán műrepülő Európa-bajnok segítségével a kulisszák mögé is bepillantunk, és a korábbi Sliácsi airshow-kat is felidézzük, például olyan felvételeinkkel, amelyeket eddig még nem láthattak. Tartsanak velünk! 2020-ban a sportrepülés szerelmesei a futópályák széléről sajnos nagyon kevés helyszínen csodálhatták meg az égen szárnyaló gépeket. Online azonban a világ több légi programját is megtekinthették. Az évente megrendezésre kerülő szlovák nemzetközi repülőnap több tízezres állandó közönségét is virtuális airshow-val szerették volna kárpótolni a szervezők. Az idei rendhagyó Sliácsi repülőeseményen bemutatót tartott Veres Zoltán műrepülő Európa-bajnok, akivel hazaérkezését követően beszélgettünk. A Sliácsi repülőnap szerintem itt Közép-Európában a legjobb repülőnap, hiszen ők egyesítik mindazt a látványosságot, amelyet egyéb repülőnapok, amiket én ismerek, nem nagyon tudnak. Hiszen vannak NATO repülőnapok, ahol kimondottan a katonai technikára van kiélezve, vannak polgári, civil repülőnapok, ahol főleg ezeket a kisgépeket, helikoptereket látunk, de így összességében a teljes vertikumát a repülésnek nagyon kevés helyen lehet megtekinteni. Szerintem Sliács amellett, hogy nagyon nézőbarát a berendezkedése, ebben nagyon jó. Hiszen láthatunk évente valami különlegességet mindig, sorolhatnám a B-52-est, az Airbus 380-ast. Nagyszerű kötelékeket Európából, illetve most már közel-keletről, távolabb részekről. Emellett pedig a sportrepülők, a katonai repülők, az airline pilóták, mindenki talál a saját számára kedves, érdekes látványosságot. A repülőnapok szervezőinek az igen különböző géptípusoknál nagyon komoly kritériumokat kell szem előtt tartaniuk. Mind a két biztonsági feltételnek meg kell felelni. Ezeket a kisgépeket közelebb kell engedni a közönséghez, nyilván a nagysebességű jeteknek távolabb kell repülni, a légteret úgy kell biztosítani, hogy mindenki számára kényelmes legyen. Ezek a gépek 5 percnél többet nem igen tudnak várakozni, hiszen üzemanyag korlátjuk van. Ez egy nagyon-nagyon érdekes összetétele, és a programot is úgy kell összeállítani, hogy mindenki beleférjen a légtérbe, és ne legyen probléma. Nagyon nehéz lenne valamilyen rangsort állítani a résztvevők között, hiszen mindenki, aki odajön, egy nagyon színpompás bemutatóval készül, így aztán magam is nehezen tudnék választani. Nyilván ebben a kategóriában, ahol én is repülgetek, nekem nagyon tetszett a Martin Sonka repülése, hiszen olyan elemeket mutatott be az extrájával, amit ritkán látni, illetve az a bátorság, hogy amilyen alacsonyra tudta hozni ezeket a figurákat, az figyelemre méltó. A cseh Martin Sonka 408 km/h végsebességre képes extra 300 SR típusú gépével roppant látványos műrepülést prezentált. Sonka 1997-ben kezdte repülőkarrierjét, miután kipróbálta a siklórepülést és a csehországi Brno városában beiratkozott a pilótaképzőiskolába. Engedélyét 1999-ben szerezte meg. Ezután 2000-ben katonai pályára lépett. A cseh légierőnél L-159-es Alkával és Jas 39-es Gripennel is repült. Ekkor már aktív műrepülőként rendszeresen járt versenyekre, 2010-től részt vett az Air Race futamain, ezért 2014-ben elhagyni kényszerült a katonai pályát, hogy teljes egészében műrepülő karrierjére koncentrálhasson.
A világ legnagyobb kötelékei, akik megjelennek, nagyon szeretem a kötelék bemutatókat nézni, hiszen technikai csodának számítanak, amilyen precizitással a vezér, mint karmester tudja irányítani ezt a nagy köteléket. Az elmúlt évben láthattuk a legnagyobbakat, a Patrie de France itt volt, a Frecciati Karoli legutóbb, illetve előtte pedig az Emirátusokban az Al Fursan köteléke. A közönség nagy kedvencei a vadászgépek. A hihetetlen manőverekre képes katonai gépeket valójában nem műrepülésre tervezték. Számomra nagyon érdekes látni a vadászgépeknek az egyéni bemutatóját, hiszen itt egy olyan helyzetbe vannak belekényszerítve, hogy nem elfogás, hogy már egy más egyéb feladatot csinálnak, hanem fizikailag egy bemutatót kell repülniük, demonstrálniuk kell a repülőgépnek azt a tudását, amit valójában nem tudnak demonstrálni, hiszen egy célelfogást, egy harcászatot itt nem lehet, és hát kiesve a szerepükből valójában itt műrepültetik a vadászgépet, és erre általában demópilóták jönnek, akiknek ebben nagy gyakorlata van, ilyen kis helyen úgy forogni és úgy megmutatni a gépnek a sajátosságait, ahogy azt más lehet, hogy nem is tudja. Gondolok itt a kisebbességű repülésre, a műrepülésnek a precizitására, és sokszor ámulok, hogy egy-két vadászgéppel tényleg milyen precíz, milyen műrepülő szemmel és milyen fantasztikus bemutatót tudnak nyújtani. Itt Sliácson is láttam F-16-ost, F-18-ast repülni, olyan bemutatókat, hogy lélegzetelállító volt, és azért ide sorolnám a magyarokat is, mikor a Grippennel ott voltak, le a kalappal bemutató előtt. Szeles hidegfront után kellemes 20-25 fokban, kék ég alatt pár gomoly felhővel tarkított háttér előtt repülni. Ilyen az ideális időjárás egy repülőnapon. Az Otto Schmickről elnevezett katonai bázis időjárása évről évre tartogat meglepetést mind a pilóták, mind a nézők számára. A hegyek lábánál azért mindig van valami meglepetés. Van, amikor köd van, amiatt nem lehet elkezdeni, van, amikor erős zivatarok jönnek. Az idén azon mosolyogtunk, hogy a szervező először kívánta, hogy rossz idő legyen a hétvégén, hiszen mindenki akkor otthon maradt volna, és tudta volna nézni ezt a virtuális repülőnapot, és talán most volt az első hétvége, amikor tökéletes időjárás volt, úgyhogy nem zavarta volna semmi a repülőnapot, de hát ilyen az élet. A reptér még abból is különleges, hogy gyönyörű helyen fekszik, hiszen ott tényleg a Tátra lábánál, illetve amikor fölszáll az ember, akkor is az a domborzat, az csodálatos, bár az is tartogat kihívásokat bizonyos szélirányoknál. A turbulenciára is nagyon figyelni kell. De összességében azt gondolom, hogy nagyon szerencsés választás, hiszen a környező országokból is nagyon könnyű elérni. Mi magyarok is könnyen ott teremhetünk, egy 3 órás autózással ott vagyunk, mondjuk a lengyelek, csehek pillanatok alatt ott tudnak lenni. Ebben a régióban én azt gondolom, hogy igen kiváló szervezéssel egy nagyon színvonalas repülőnappal érdemes ellátogatni. 2019-ben igaz, nem a teljes hétvégén, de majdnem ideális időjárási körülmények között repülhettek a pilóták. A időjárás szempontjában mondjuk a tavalyi repülőnap az szerencsés volt, hiszen mind a 2 nap szép idő volt. Néha a felhőzet egy kicsit zavarta a repülést, de más egyéb nem volt, úgyhogy mind a 2 napon sikerült viszonylag egy jót repülni, és kihasználni azokat a látványadta lehetőségeket, amit egy ilyen bemutató alkalmával ki kell használni, hiszen egy kék ég másképp mutatja a füstöt, ami szintén fokozza a látványt, illetve mégiscsak azt gondolom, hogy még a közönség hangulata is más, hogyha egy szép napsütéses időben jönnek ki a repülőnapra.
Reméljük 2021-ben már minden visszatér a régi kerékvágásba a futópályákon, és akár hetente jelentkezhetünk egy-egy repülőnapról. Addig is tartsanak velünk. Találkozunk októberben. A műsor támogatója Hungarocontrol, a magyar légiforgalmi szolgálat. Az MVM-net Zrt. A műsor médiapartnere az aerosport.hu.